Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Mi az eszkalációs létra lényege, és miért működik? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. Majd láthatatlan lépcsőházról mesélek, amely háború és béke között húzódik. Kérlek, maradj velem, és bontsuk ki együtt, hogyan képes egy fenyegetés úgy hatni, hogy közben nem dördül el a fegyver. Képzeld el, hogy egy vitában van nálad egy hangerőszabályzó. Nem csak lehalkítani tudsz, hanem bármikor tudsz még egy kicsit feljebb tekerni. A másik fél látja a kezedet a gombon. Tudja, hogy tényleg tudsz, és hajlandó vagy tekerni rajta. Ez a kép a lényeg. Az eszkalációs fölény az a helyzet, amikor valaki bármelyik következő fokon erősebb, és ezt hitelesen jelzi is. Nem az a cél, hogy valóban ordítsunk. A cél, hogy a másik még előtte meggondolja magát. A létrefokai különböző nyomásgyakorlási szintek. Először csak szavak, aztán csapatmozgások és hadgyakorlatok, majd gazdasági és politikai nyomás. Ezután taktikai csapások lehetősége. A legmagasabb fok a mindent eldöntő pusztítás. A fokok között nem csak az erő nő, a kockázat is. Ahogy haladunk felfelé, egyre több az a pont, ahonnan nehéz visszafordulni. Miért működik mindez? Mert a fenyegetés nem a jövőről szól, hanem a jelenről. Arról, hogy most mennyire hisszük el, a következő lépés tényleg megtörténhet. A hitelesség 3 összetevőből áll. Képesség, hajlandóság és érthető üzenet. Ha bármelyik hiányzik, a fenyegetés üres zaj. Ha mindhárom együtt van, már a mozdulat a gomb felé is beszédes. Pontos különbséget tenni két rokon fogalom között. Elrettentés és kényszerítés. Az elrettentés azt mondja, ne tedd meg. A kényszerítés azt mondja, tedd meg. Az egyik a védekezés nyelve, a másik a cselekvésé. A létra mindkettőt ismeri, de a kényszerítéshez gyakran magasabb fokokra kell lépni. Ezért a kényszerítés kockázatosabb, mert nem elég csak megmutatni az erőt, mozdítani is kell rajta. Mikor hihető egy lépcsőn felfelé tett lépés? Ha a következő fokon is stabil a talaj, vagyis van katonai eszköz, politikai fedezet és társadalmi türelem. Ha bármelyik inog, a fenyegetés billegni kezd. A másik fél ezt érzi. Ha úgy gondolja, hogy a lépésünk teátrális, de üres, meg fogja hívni a blöfföt. A létra ekkor már nem békét teremt, inkább veszélyes kísérlet lesz idegekkel és idegrendszerekkel. Az eszkalációs gondolkodásban hemzsegnek a félreértések. A tükörszoba effektus lényege, hogy a saját jelzéseinket a másik szemével kellene látnunk. Ritkán sikerül. Amit mi figyelmeztető mozdulatnak szánunk, az a másik szemében lehet közelítő ököl. Amit mi csendes visszavonulásnak érzünk, az a másiknak gyengeségnek tűnhet. A jelzések így torzulnak, mint telefonjátékban az üzenetek. A létra pentegetése közben sokszor nem ugyanazt a létrát látjuk. A létra időt is eszik. Nem mindegy, milyen gyorsan lépünk. A túl gyors mozdulat pánikot kelt. A túl lassú erodálja a hitelességet. A jó ritmus olyan, mint zongorázásnál a dinamika. Hol puhábban, hol erősebben. A túl sok forte fásultá tesz. A túl sok piánó pedig halk, észrevétlen dörmögéssé válik. Az eszkaláció művészete bármilyen ridegen hangzik, ritmusérzék is. A lépcsőn felfelé könnyebb menni, mint lefelé. Felfelé visz a harag, a presztízs, a nem hátrálunk belső mondata. Lefelé menni bátorságot kíván. Erről ritkábban beszélünk. Pedig békét nem a magas fokon lehet találni, hanem azon, hogy van-e visszaút. A jó stratégia ezért nem csak felfelé épít fokokat, hanem lefelé is. Kijáratokat, ahol be lehet húzni a féket, és arcvesztés nélkül lehet megállni. A nukleáris kor külön tétet rak a létrára.
Itt nem szobahangerőről beszélünk, hanem olyan hangerőről, amely egy várost is el tudna némítani. A fenyegetés már önmagában is használat, mert a társadalmak a fenyegetés árnyékában élnek. Gyakorlatok, óvintézkedések, tájékoztatások. Ez mind a fenyegetés hatása, akkor is, ha nem csattan semmi. A bomba itt úgy szól, hogy közben nem robban. Hétköznapi példát is hozok. Képzeld el, hogy vitatkozol valakivel egy parkolóhelyen. A kezedben kulcscsomó, nem ütésre emeled, csak megfogod. Lassan. A másik látja, és hátralép. Szerencse, ha hátralép. De lehet, hogy úgy érti, most megütöd. Ő ezért megelőzően lök rajtad egyet. Te pedig, most már tényleg, visszalöksz. A helyzet egy pillanat alatt fokról fokra ugrik. A kulcs itt a jel. A félreolvasott jel. A létra ezen a ponton már nem elmélet, hanem két ember zaklatott légzése. A stratégák szerint a létra akkor működik jól, ha kevés fokból áll, és mindegyik átlátható. A valóság ezzel szemben sok fokot épít. Köztes megoldásokat, új eszközöket, rugalmas lehetőségeket. Ez kényelmes a döntéshozónak, mert több a választás. De bonyolultabb is, mert több a félreértés. Minél több a fok, annál több a hiba lehetőség. És annál nehezebb tudni, melyik lépés még jelzés, és melyik már visszafordíthatatlan. Etikai oldal is van, nem lehet kikerülni. A fenyegetés eszköze emberek életét teszi tétre. Nem számokat, nem térképpöttyöket. Embereket, családokat, városokat. A létra valamelyik magas fokán az a kérdés, hogy van-e jogunk úgy kockáztatni milliók jövőjét, hogy az egész vállalkozás célja csak annyi, a másik visszalépjen egy parkolóhelynyi távolságot. Amíg ezt a kérdést nem mondjuk ki hangosan, addig a lépcsőházban félhomály van. Végeredményben az eszkalációs fölény nem csupán erőről szól, hanem önfegyelemről és érthető üzenetről, sőt, a visszavonás képességéről is. Az a szereplő, aki csak felfelé tud menni, nem ura a létrának, csak utasa. Véleményem szerint az eszkalációs gondolkodás legnagyobb kísértése az önigazolás. Könnyű elhinni, hogy minden új fok csak jelzés. Könnyű úgy beszélni, mintha az erő demonstrálása mindig békét szolgálna. Nem mindig szolgálja. A józanság ott kezdődik, hogy a létrát nem erényként, hanem kockázati térképként kezeljük. És minden lépés előtt megkérdezzük magunktól, biztosan kell-e egyáltalán feljebb tekerni a gombot? Hogyan lett az atomerő politikai nyelv? A fenyegetés nem csak fegyver, jel, üzenet. Olyan, mint amikor valaki leteszi az asztalra a kulcscsomót. Nem üt, csak megmutatja, hogy tudna. A háború és a diplomácia régóta használ jeleket. Zászlók, csapatmozgások, flották. A nukleáris korszak ehhez adott egy új, szinte kozmikus hangerőt. Innentől a nem tesszük meg, de készülünk rá önmagában is cselekvés lett. A társadalom érzi, a szövetséges érti, az ellenfél kalkulál. Két alapfogalom vezet minket. Elrettentés és kényszerítés. Az elrettentés azt mondja, ne lépd át a vonalat. A kényszerítés azt mondja, lépj vissza a vonal mögé. Az első védekező, a másik aktív. Az atomeszköz mindkettőre alkalmas, de a másodikhoz gyakran magasabb fokra kell lépni, vagyis nagyobb a tévedés ára. Hogyan lesz a fenyegetés hiteles? 3 pillére van. Képesség, hajlandóság, érthető üzenet. Ha csak az első van meg, az csupán fényes parádé. Ha az első 2 megvan, de a jelzés zavaros, jönnek a félreértések. A jó jelzés rövid, következetes és kiszámítható. A rossz jelzés hosszú, ingadozó és személyhez kötött. A világ nem a beszédeket, hanem a mintázatokat figyeli. A jelzéseknek közönsége is van. Sőt, 2,
a külvilág és a saját társadalom. A döntéshozó ezért sokszor két színházban játszik egyszerre. Kifelé keménynek látszani, befelé biztonságot sugallni. Ha a két színház zenéje ütemtelen, a jelzés hamis hangot ad. Kifelé túl erős, befelé túl gyenge, vagy fordítva. A disszonancia gyorsan kockázattá válik. Vegyünk néhány ismerős helyzetet. Európai főváros, ahol légi hidak tartják életben a lakosságot. 1948-49. A nukleáris erő ekkor még kevés, de a lehetőség ott lebeg a háttérben. Ázsiai háború, fegyverszület környéke. 1953. A bombák nevei kimondatlanul is a tárgyalóasztalnál ülnek. Karibi válság, rövid, de világrengető ősz. 1962. A jelzések tempója percről percre számít. A tenger hullámzása fölött a szándékokat szonár helyett idegek mérik. Ezekben a helyzetekben a fenyegetés úgy működött, mint egy nagyon hangos metronóm. Kijelölte a ritmust, amelyhez mindenki kénytelen volt igazodni. A nukleáris nyelv saját szókincset is teremtett. Válaszlépcsők, korlátozott csapás, ellenerő. Mindez elsőre technikai, de mögötte mindig emberi döntés áll. Mit iszünk arról, meddig hajlandó a másik elmenni? A játszmai nem csak számítás, önbecsapás is lehet. Aki túl nagyra értékeli magát, veszélyesen játszik. Aki alulértékeli az ellenfelet, szintén. A fenyegetés sokszor akkor a leghatékonyabb, ha nem látványos. Egy hadgyakorlat a megfelelő helyen, egy stratégiai eszköz áttelepítése, egy rövid, higgadt nyilatkozat. A jelzés ekkor olyan, mint a világító torony fénye, nem harsány, de pontos és rendszeres. A többiek emiatt nem a pillanatot, hanem a folytonosságot olvassák. A következetesség drágább, mint a decibel. A nukleáris nyelv közben beszivárgott a hétköznapokba is. Menedéktervek, riasztási gyakorlatok, térképek, utak, iskolai tájékoztatók. Mindez a fenyegetés csendes használata. A társadalom a jelzések díszletei között él. Akkor is, ha a díszlet sosem mozdul. A félreértés itt a legnagyobb veszély. A zavar forrásai ismerősek. Kettős jelentésű mondatok, eltérő kulturális hátterek, eltérő katonai doktrínák, más időzónák, más ünnepnapok, más politikai naptárak. Néha ennyi is elég, hogy egy figyelmeztető mozdulatot megelőző ütésnek olvassanak. A történelem tele van olyan pillanatokkal, ahol perceken múlt, hogy a jelzésből tett lett volna. Mit tehet ilyenkor egy felelős döntéshozó? 3 dolgot. Először egyszerűsít. A jelzés legyen rövid, egyértelmű, túlmagyarázás nélkül is érthető. Másodszor redundáns csatornákat használ. Ugyanazt az üzenetet több úton küldi. Harmadszor nyitva hagy visszaútvonalakat. Minden kemény mondat mellé kell egy csendes kijárat. A béke nem csak bátorság, hanem elegáns koreográfia is. Hétköznapi kép a végére. 2 szomszéd vitatkozik a kerítésvonalról. Az egyik elővesz egy mérőszalagot. Nem fenyeget, csak mér. A másik azonban úgy érzi, hogy jön a kalapács. Sértve érzi magát, és hangosabban beszél. A hangra megjelenik harmadik tanú is. Most már mindenki a közönségnek játszik. A vita ekkor könnyen elfordul a tárgyról, és a gesztusokról kezd szólni. A nukleáris nyelv ezzel kísért. A gesztus magáért beszél, és néha túl sokat is mond. Véleményem szerint az atomerő politikai nyelve csak addig hasznos, amíg a jelzések világosak, és amíg a visszavonás nem szégyen, hanem bölcsesség. A puszta hangerő nem stratégia. A stratégia az, ha tudjuk, mikor kell lejjebb venni a hangerőt, és mikor kell teljesen elhallgatni. Mert a csend is üzenet. És néha az a leghangosabb. Miért hittek annyian az első csapás sikerében? A válasz röviden, mert a meglepetés.
A technika és az önigazolás hármasa csábítóan egyszerű képet ígért. Gyors győzelmet, gyors tárgyalást, gyors lezárást. A meglepetés hite az emberi pszichológiából táplálkozik. Aki előbb lép, az diktál. Úgy tűnik, hogy az első ütés összezavarja a másikat, és percekre, órákra előnyt ad. A katonai tervek gyakran úgy rajzolják meg a helyzetet, mint egy rajtvonalat. Ha mi indulunk előbb, akkor mi érünk előbb célba. Csak hogy ez a kép túl tiszta. A valóság nem futópálya, a valóság kusza, zajos, félreérthető. A technika hite a számok bővülete. Jobb repülők, pontosabb eszközök, gyorsabb parancseljárás. Minden újítás azt súgja, most már tényleg megfogható a villán. A tervezőasztalon a hibák kicsik, a képernyőn a célpontok állnak. A megtévesztő érzés az, hogy a rend a képernyőn rendet jelent a világban is, pedig a képernyő csak térkép. A tereputakban, időjárásban, emberi reakciókban gondolkodik. Az önigazolás hite a szerephez kötődik. A döntéshozónak erősnek kell látszania, a tábornoknak kezdeményezőnek, a politikusnak cselekvőnek. Az első csapás ígérete mindhárom szerepet kiszolgálja. Azt üzeni, nem sodródunk, irányítunk, a saját tábor megnyugszik, a rivális elbizonytalanodik. A tervettől még nem lesz jobb, csak hangosabb. Nézzük meg, mi tartotta fenn ezt a hitet évtizedeken át. Először is az információs aszimetria. A múlt század közepének hosszú szakaszaiban egyik fél sem látott bele teljesen a másik képességeibe. Ez a homály táptalaja az optimizmusnak. Ha nem tudod, mennyire ellenálló a másik rendszere, könnyű elhinni, hogy eléggé törékeny. Az ismeretlen így nem ijeszt, hanem bátorít. Másodszor a rövid háború illúziója. A várakozás szerint a gyors és célzott csapások térdre kényszerítenek. A másik fél pedig észre tér, és elfogad egy kedvezőtlen alkut. Ez a gondolat a sport, stb. Logikáját másolja. Mintha a játékvezető lefújhatná a meccset, amikor az egyik gól az utolsó csepp volt. Nem ilyen a politika. A sértettség, a dühi, a túlélési prösztön nem engedi a gyors lezárást. Harmadszor a központi idegközpont lefejezésének reménye. A terv gyakran abból indul ki, hogy ha megbénítjuk a vezetést, a rendszer szétesik. Ez működhet rövid ideig. De a rendszerek redundánsak, tartalékokkal élnek. Személyek és eszközök helyettesíthetők. Sok ország eleve úgy építkezik, hogy túlélje a káoszt. A levágjuk a fejet és kész gondolata ezért túlzó egyszerűsítés. Negyedszer a gombnyomás gyorsaság mítosza. A kép az, hogy a döntés és a hatás között csekély az idő. Ez igaz lehet egyetlen eszközre, de nem igaz nagy rendszerekre. A logisztika időt kér, a célfelderítés időt kér, a visszaellenőrzés időt kér, és közben a másik fél sem szobor. Ő is mozog, rejt, javít, átcsoportosít. Ötödször az erkölcsi tompulás veszélye. Aki sokáig számokban gondolkodik, könnyen elfelejti, hogy a számok mögött emberek vannak. A kordában tartott első csapás már a megfogalmazásában is gömbfelmentés. Mintha létezne fegyelmezett tűzdihar. A valóságban minden ilyen akció kockázati spirált indít el. A másik fél fájdalma nem a térképre rajzolódik, hanem a válaszában. Hol bukik el az első csapás logikája a gyakorlatban? Ott, ahol a feltételezésekre épített torony megroppan. Elég egy félreolvasott jel, egy rossz időjárási ablak, egy hibás szenzor, egy váratlan politikai reakció. A haditerv érzékeny a valóságra, a valóság viszont közöndös a haditervre. Van még két alattomos elem. Az egyik a sebezhetőségi ablak fogalma. Ha úgy hisszük, hogy most egy rövid időre a másik gyengébb, megnő a kísértés a cselekvésre. Ez a hit sokszor becsap. Az ablaknak látszó rés valójában csak árnyék a falon.
A másik elem a védelem bátorsága. Ha úgy gondoljuk, hogy a saját védelmünk javult, könnyebbnek tűnik kezdeményezni. Ez a pajzsérzet azonban könnyen túlzás. A védelem sosem tökéletes. A védelem legjobb napja is tartogat vakszögeket. Hétköznapi kép, sakkozol valakivel, akit gyengének tartasz. Kitaláltál egy villámkombinációt. Szerinted met lesz 3 lépésből. Belevágsz. Kiderül, hogy van egy közbeiktatott lépése, amit nem láttál. Most te vagy lépéskényszerben. Az első csapás terve ugyanígy néz ki, amikor a másik félnek van egy rejtett huszárja. A kérdésnek van etikai oldala is. Lehet-e okos első csapás egy tömegek életét kockáztató környezetben? A sebészeti pontosság kifejezés megnyugtatóan hangzik. De a társadalom nem műtő. Nincsenek steril falak. A hullámok messzire futnak. Az ellátás, az ivóvíz, a mindennapok sebezhetők. Ami a térképen célpont, a valóságban városi közeg. Végül beszéljünk a legszemélyesebb tényezőről, a félelemről. A félelem gyorsít. A félelem leegyszerűsít. A félelem szereti a most vagy soha logikát. Az első csapás hite gyakran félelemből nő ki. Attól tartunk, hogy ha nem mi lépünk előbb, a másik fog. A félelem érthető. De rossz tanácsadó, amikor a tét a civilizáció sérülékeny szövete. Mi kellett ehhez a stabil patthelyzethez? 3 dolog. Először szilárd második csapási képesség. Magyarul, akkor is marad elég erő, ha az első ütés nagyot szól. Ilyen tartalék lehet a mélyvíz alá rejtett tengeralattjáró, a megerősített föld alatti indítóhely, a mozgóeszköz, amelyet nehéz megtalálni. Másodszor megbízható észlelés, olyan rendszer, amely észreveszi, ha közeledik valami veszélyes. Harmadszor olyan parancsnoki lánc, amely a káoszban is működik. Vagyis nem szakad meg a döntés és a végrehajtás közti kapcsolat. A logika egyszerű, mégis dermesztő. Ha mindkét fél biztos benne, hogy túléli az első csapást annyira, hogy vissza tudjon ütni, akkor az első csapás értelme elpárolog. Ez a hideg józanság tartotta távol a kezeket a gombtól hosszú éveken át. A patthelyzetnek azonban ára van. A békét ideges készültség tartja fenn. Olyan ez, mint 2 megszeppent, de tüskés állat egy szűk dobozban. Nem bántaná a másikat, de mindkettő érzi a másik tüskéit. A mozdulatlan nyugalmat állandó feszültség adja. A rendszer ezért néha túlságosan is éber. Egy téves jelzés képes lehet pánikot okozni. Ezért fontos a többszörös ellenőrzés. A nézzük meg még egyszer reflex. A túl éles riasztás ugyanis önálló kockázat. A patthelyzet nem csak technika, pszichológia is. Visszatartó erő akkor működik, ha a másik fél elhiszi, hogy tényleg visszaütsz. A hitelesség itt is 3 pillér. Képesség, hajlandóság, érthető üzenet. Ha a társadalom és a döntéshozók között meging a bizalom, a rendszer remegni kezd. Ha túl sok a vagdalkozó szó, csökken a józanság. Ha túl sok a bizonytalanság, nő a félelem. A félelem pedig sietteti a rossz döntéseket. Van egy visszás hatás is. A magas szinten stabil patthelyzet néha megnyitja az utat az alacsonyabb szintű kockázatoknak. Mert a felek úgy érzik, a legfelső fokon úgysem lépünk. Ezért többet kockáztatnak a létre alsóbb fokain. Több a feszült gyakorlat, több a puhatolózó manőver. A keretek tartanak, de a szélek recsegnek. A patthelyzet fenntartása közben fontos a ritmus. Nem jó a kapkodás. Nem jó a hetekig tartó csend sem. A jelzések legyenek következetesek, mégis visszafogottak. Egy rövid közlemény, egy átlátható gyakorlat, egy visszavont fölösleges mozdulat. A világító torony sem kiabál, csak villan. Mindig ugyanúgy. A tengeren ez a következetesség jelenti a biztonságot. Hétköznapi kép. 2 család él egymás mellett. Mindkettő tudja, hogy a másiknak van egy nagy testű kutyája.
mindkettő pórázon tartja. Ha beszólnak egymásnak, nem a kutyát eresztik rá a másikra. Inkább becsukják a kaput. Mert tudják, ha elszabadulnak a kutyák, a rendőrség és az állatorvos is jön. Nagy a költség. A döntés nem a szeretetből fakad, a józan számításból. A patthelyzet leghasznosabb, mégis legunalmasabb komponense a monoton biztonsági kultúra. Fárasztó protokollok, dupla és tripla ellenőrzés. 2 ember, 2 kulcs, 2 külön szoba, mindig ugyanaz a menetrend. Ezt nem szereti a politika, mert nem látványos. De a csendes hétköznapok mögött ez a ritmus őrzi a békét. A patthelyzetnek van erkölcsi oldala is. A világ nyugalmát egy olyan rendszer tartja fenn, amelynek a logikája a kölcsönös pusztítás lehetősége. Ez felkavaró gondolat. Mégis innen nézve érthető, ha a legrosszabb árat mindenki megfizetné. Senki sem akarja megnyerni azt a versenyt, ahol az első hely egy romos város. Véleményem szerint a patthelyzet nem végcél, inkább ideiglenes híd. Átvezet a forró fejű logikától a lassabb, tárgyalásos észhez. Akkor működik jól, ha nem csábít önelégültségre. Ha nem ringat abba a hitbe, hogy minden rendben, mert senki sem mer lépni. A józan cél az, hogy a hídon közlekedünk, de közben építünk egy biztonságosabb utat is. Olyat, ahol a béke nem a félelemre, hanem a kölcsönös átláthatóságra és az emberi méltóság kimondott tiszteletére épül. Mire jó a lefejezés, és mi az ellenerő logika? A gondolat egyszerűnek látszik. Ne a várost üsd, hanem a kezet, amely a fegyvert tartja. Vagyis a vezetést, az indítóeszközöket és a kapcsolatokat, amelyek a parancsot eljuttatják a végrehajtóhoz. Az ellenerő célja nem a lakosság megtörése. A cél a katonai gépezet megbénítása. Olyan ez, mint amikor nem a vízbe nevező versenyzőt akadályozod, hanem a kormánylapátot szorítod be. A csónak még mozog, de rossz irányba megy. Lassul. Végül megáll. Mit jelent a lefejezés a gyakorlatban? Először a döntéshozói központok célbavételét, ahol a főparancs megszületik, ahol a térképek vannak, a vörös telefonok, a páncélozott ajtók. Másodszor a hordozóeszközök kiiktatását, a föld alatti indítóaknát, a mozgó indítóállványt, a repülőgépet, amely fegyvert vihet, a mély víz alatt rejtőző tengeralattjárót, harmadszor a kapcsolati háló elvágását, a kábeleket, az antennákat, a rádiós átjátszókat, a műholdra néző tányérokat. Mert ha nincs jel, nincs parancs. Ha nincs parancs, a gépezet csak vas és húzal. Miért csábító ez a logika? Mert azt ígéri, hogy a fájdalmat és a pusztítást katonai térben tartjuk. Nem dőlnek le városrészek. Nem lobban fel a lakónegyed. Az elképzelés szerint a hatás gyors, célzott és tiszta. A valóság ennél makacsabb. Az ellenerő gondolkodás első akadálya a rejtekezés és a mozgékonyság. A hordozó eszközök nem állnak sorfalban a dísztribűn előtt. Rejtik őket, álcázzák őket, mozgatják őket. A mély víz alatt utazó tengeralattjáró olyan, mint egy sötétben úszó árnyék. Keresni lehet, megtalálni sokkal nehezebb. A mozgó indítók nappal erdőszélen várnak, éjjel útvonalat váltanak. A föld alatti aknák fölött pedig több réteg vas és kő pihen. A második akadály a redundancia, vagyis a tartalékok rendszere. Nem egyetlen kábel viszi az üzenetet. Nem egyetlen antenna szórja a jelet. Nem egyetlen bunkerben ül minden döntéshozó. A rendszer eleve úgy épül, hogy ha az egyik út megszakad, a másik átveszi a terhet, mint egy hangversenyteremben, ahol nem egy hegedű szól, hanem egész vonóskar. Ha egy hangszer elnémul, a dallam még szól. A harmadik akadály az idő.
A célok nem maradnak örökké ugyanott. Az észlelés, a beazonosítás, az engedélyezés, a végrehajtás mind időt kér. Közben a másik fél mozog, rejt, átcsoportosít, riaszt. Az a célpont, amely a térképen fix pontnak látszik, a valóságban csúszkáló szappan a kézben. Mire odanyúlsz, már arrébb csúszott. A negyedik akadály az ember. A parancsnoki lánc nem gép, emberekből áll. Vannak protokollok, de vannak ösztönök is. A lefejezés terve gyakran abból indul ki, hogy ha a központot megbénítjuk, a maradék láncszemek szétesnek. Nem mindig esnek szét. A káosz idején sokszor az alsóbb szintek vállalnak felelősséget. Biztonsági szabályok írják le, hogy mikor reagálhatnak önállóan. A szándék itt tiszta. A rendszer akkor is működjön, ha felül baj van. Ebből az is következik, hogy egy fejremért ütés mellékhatása lehet a szétszórt, heves visszacsapás. Az ellenerő gondolkodás 5. buktatója a bizonytalanság az azonosításban. Biztosan azt látjuk, amit látunk. A domb mögötti alak egy egyszerű teherautó vagy hordozójármű. Az antennamező polgári célú vagy katonai. A sietség torzítja a látást. A rosszul azonosított cél a legrosszabb hiba, mert nem csak erkölcsi teher, stratégiai is. Egy tévedés megnyitja a kaput a spirál előtt. Hogyan szól közbe a kommunikáció elvágása? Ha sikerül, a rendszer némul. De a némaság kettős. Aki némít, az is kevesebbet hall. Olyan ez, mint amikor viharban levágod a saját rádiót hangját, hogy ne zavarjon. A csendben a fantázia hangosabb. Ami történik, az könnyen félreérthető. Aki nem hall, gyakran túlreagál. Van egy másik, kevésbé látványos, de döntő réteg, az ellenőrző és engedélyező rendszer. Kettős kulcs, 2 külön helyen, 2 külön személy, 2 külön kód. Ennek célja, hogy a hirtelen harag ne váljon hirtelen csapássá. Az ellenerő logikája itt ütközik a józansággal. Mert a sebészi pontosság vágya sokszor gyorsaságot kér. A biztonság ezzel szemben lassít. A kettő összeegyeztetése a legnehezebb feladat. Etikai kérdés is adódik. Ha az ellenfél gépezetét célozzuk, vajon elkerülhetők-e a civil veszteségek? A rövid válasz ritkán. A hordozóeszköz nem a semmi közepén áll, sokszor utak mellett települések közelében. A kommunikációs csomópontok több funkciósak. Polgári és katonai használat keveredik. A tiszta katonai cél csak a térképen tiszta. A valóságban a civil élet szövetébe van varva. Hétköznapi hasonlat. Képzeld el, hogy ellenfeled egy nagy zenekar. Te nem a közönségre akarsz csapni, hanem a karmesterre és a jelre. Leteszed a pálcát a kezéből. Elvágod a világítást a zenekari árok felett. A zenészek azonban emlékeznek a próbákra. Hallják egymást, folytatják, amit tudnak. Hamis lesz, kapkodó, de mégis zene. Te pedig a félhomályban rosszabbul hallod, mi történik. Könnyebb hibázni, könnyebb túl sok erőt használni. Miért marad mégis a döntéshozók eszköztárában az ellenerő? Mert van benne egy valós ígéret. Ha sikerül a hordozó eszközöket és a parancsnoki láncot ideiglenesen megbénítani, csökken a kockázat, hogy percek alatt elszabaduljon a legrosszabb forgatókönyv. A vitatott rész az ideiglenesen szó. Mennyi időt veszünk? Perceket? Órákat? Napokat? A válasz ritkán biztos, és amíg nem biztos, addig a kockázat nagy. Mit tehet egy felelősen gondolkodó társadalom ebben a dilemmában? 2 dolgot. Először kényszerítse a rendszert átlátható, civil kontroll alatt álló biztonsági kultúrára. A monoton, unalmas, mégis életmentő rutinokra. Másodszor építse a visszautat. Ha egy jelzés félrement, legyen mód gyors, hiteles, több csatornán érkező tisztázásra.
A félreértés ellen a legjobb oltás az érthető, redundáns kommunikáció. Véleményem szerint az ellenerő és a lefejezés logikája csak akkor lehet józansághoz közeli, ha mindig mellé tesszük a kételyt. Biztosan azt látjuk, amit látunk. Biztosan azt érjük el, amit el akarunk érni. Biztosan nem indítunk el egy láncreakciót, amely több szenvedést okoz, mint amennyit megelőzne. A stratégia itt nem hősi gesztus, inkább szemüveg. Ha bepárásodik, nem előre kell rohanni, hanem letörölni és tisztábban nézni. Mert a cél nem az, hogy szebbnek lássuk a világot, hanem az, hogy pontosabban. És így kevesebbet ártsunk. Hogyan használták az atomerőt anélkül, hogy ledobták volna? A fenyegetés itt maga az eszköz. Nem robban, jelez. Ritmust ad a válságnak, mint egy metronóm, amelyhez minden szereplő kénytelen igazodni. Nézzük először Európa nyugati felét. 1948 és 1949 között egy várost légihíd tartott életben. A nyugati repülőgépek szünet nélkül érkeztek. A háttérben ott lebegett a tudás. A túloldal ismeri a határt, mert a határnál már az atomerő árnya fekszik. Nem dobtak le semmit. Mégis mindenki értette, hogy a tét nagy. Ázsia aztán új szintér lett. 1950 és 1953 között a front mozgott. A szándékok keményedtek, és a tárgyalóasztalon néma vendégként ott ült az atomeszköz. A fegyverszünet végül nem rakéták árnyékában született, de a rakétákra való készültség folyamatosan ott dobolt a hátterében. A fenyegetés úgy működött, mint egy sípszó a sportpályán. Nem rúg labdát, mégis megállít vagy indít mozdulatokat. A tajvani szoros válságai 1954 és 1955, majd 1958 körül újra előhozták a jelzések játékát. Eszközök mozogtak, haditengerészetek közelítettek. A háttérben pedig kimondatlan, mégis mindenki által sejtett kérdés állt. Ki meri feljebb tekerni a hangerőt? A válasz végül nem a fegyverekben, hanem a tempóban és a távolságokban született meg. Európa fővárosaiban 1961 nyarán és őszén tankok álltak egymással szemben. Térképész ceruzával húzott vonalak fölött emberek lélegeztek visszafolytva. A frontvonal feszes volt, de a legfelső fokot egyik fél sem akarta. A látvány kemény volt, a szándék óvatos. A jelzés itt az volt, eddig és ne tovább. A városfala mögött a nukleáris kor némán állt őrséget. A karibi válság 1962 őszén mindezt egyetlen idegeket próbáló hétté sűrítette. Hajók közeledtek, tengeralattjárók hallgattak. A jelzések percre pontosak voltak. Itt a fenyegetés valóban nyelvvé vált. Távolság, sebesség, fordulási szög, közlemények hossza. Minden apró mozdulat jelentést kapott. A robbanás elmaradt. A fenyegetés mégis használatban volt. A világ ezt a nyelvet napokig hallgatta, és megtanulta, mennyire drága a félreértés. A közel-keleti háború 1973 őszén új leckét adott. Nem az atomeszköz mozdult, hanem a készenléti szint. A nagyhatalmak csendesen jelezték, nem akarják, hogy a konfliktus túlnőjön saját határain. A jelzés itt nem egyetlen nagy gesztus volt, inkább apró, de következetes mozdulatok sora. Mint amikor valaki minden mondat végén lejjebb viszi a hangját, hogy jelezze, nyugodjunk meg. E válságok közös tanulsága az idő. Aki a fenyegetést nyelvként használja, annak ritmust kell tartania. Túl gyors jelzésből pánik lesz. Túl lassú jelzésből bizonytalanság. A jó ritmus olyan, mint egy zenekar próbája. Nem minden hangos, nem minden suttogó, de a belépések időben vannak. A többiek ezért tudnak igazodni.
A másik közös tanulság a több jelentésűség. Egy hajófordulás lehet taktikai manőver, lehet figyelmeztetés, lehet technikai ok. A jelentés attól függ, ki nézi és milyen szemüvegen át. A válságokban ezért működik a redundancia. Ugyanazt az üzenetet több csatornán kell elküldeni. A mozdulat mellé szó, a szó mellé mozdulat. Így kisebb az esély, hogy a másik fél a saját félelmeit olvassa bele a gesztusainkba. Véleményem szerint az első csapásba vetett hit akkor válik különösen veszélyessé, amikor összeér a technika önbizalmával és a politika türelmetlenségével. E két erő együtt torz tükröt tart. A józanság ellenszere a lassítás, a kételj és a visszajelzés. Az a döntéshozó, aki megengedi magának, hogy kétszer is megkérdezve, biztosan látjuk-e a rejtett huszárt, nagyobb eséllyel kerül el egy olyan lépést, amely után már nincs igazán visszaút. Mikor fordult patthelyzetbe a világ? Akkor, amikor mindkét fél elhitte, hogy a másik képes túlélni az első ütést, és vissza is tud várni még a legrosszabb napján is. Ezt hívjuk kölcsönösen biztosított megsemmisítésnek. Köznyelven, ha te megütöd, ő is megüt. Nem egyszer. Többször. A vége mindenkinek rossz. Nincs igazi győztes. A patthelyzet ettől stabil. Nem azért, mert baráti. Azért, mert drága lenne megszegni. Van itt egy hétköznapi kép is. Képzeld el, hogy egy házban tűzjelzők vannak. Nem ég semmi. De a riasztó néha próbakép megszólal. A ház lakói ilyenkor tudják, a rendszer él. A készültség nem a tűzellenőre, hanem az életé. A nukleáris kor válságai hasonlóak. A jelzés önmagában is működteti a fegyelmet. Útvonalak nyílnak, folyosók ürülnek, emberi mozdulatok igazodnak egy láthatatlan metronómhoz. A fenyegetés csendes használatának van sötét oldala is. A társadalom hozzászokhat. A jelzések hangereje idővel tompul. A döntéshozók emiatt nagyobbat akarnak ütni a dobon, hogy észrevegyék. Így nő a kísértés a látványosabb mozdulatokra. Ez veszélyes spirál, mert minden új hangerő új félreértési esély. A válság ilyenkor nem oldódik, inkább szétesik a saját zajába. Végül a felelősségről. A fenyegetés, mint nyelv, csak akkor segít, ha a mondatai rövidek és a hangja higgadt. Nem szabad úgy beszélni, hogy a mondat végére önálló életre keljen a visszhang. A jó jel a béke szolgálja, nem a presztízsé. Ha a presztízs beszél, a jelzés harsány lesz. A harsányság pedig torzít. Véleményem szerint az atomerő fenyegetésként való használata egyszerre szükség és veszély. Szükség, mert a világ tudni akarja, ki mire képes. Veszély, mert a jelzésekben ott lakik az önigazolás és a félreértés. A józanság kulcsa a ritmus, a kettős ellenőrzés és a csend erejének felismerése. A csend itt nem péplesség, inkább fegyelmezett hallgatás, hogy a következő mondat ne túl hangos legyen, hanem pontos, és hogy a metronóm ne a félelem ritmusát üsse, hanem a józan észét. Mi volt a vietnámi utolsó figyelmeztetés árnyékában? A kulisszák mögött 1 óra ketyegett. A mutató nem a perceket mérte, hanem a türelmet. Az elképzelés egyszerű volt. Kijelölni egy határnapot, addig fokozni a nyomást, és éreztetni, hogy a következő lépés már sokkal sötétebb lehet. A cél nem az volt, hogy tényleg elsüljön valami. A cél az volt, hogy az ellenfél elhiggye, el is sülhet. 1969 őszén ez a logika különös formát kapott. A vezetés úgy döntött, hogy az kiszámíthatatlan ember szerepét is eljátsza. Magyarul olyan jelzéseket küld, amelyek azt sejtetik, hogy a következő mozdulat bármikor lehet nagy és végleges. A jelzéshez eszköz is kellett. Nem a nyilvános beszédek szintjén, hanem a katonai készenlét ritmusában. Stratégiai gépek indultak és visszatértek. Hajók és tengeralattjárók mozdultak.
A világ térképe fölé vékony, ideges fény rajzolódott. Nem történt nagy durranás, de a háttérzaj felerősödött. Mi volt ennek a mechanikája? Először kijelölsz egy határidőt, nem harsogva, inkább belső körökben kiszivárgó morzsákkal. A hír nem mondja ki nyíltan, de sugalmaz. Másodszor fokozod a készültséget. Nem látványosan, hanem úgy, hogy a másik fél hívszerése észrevegye. Harmadszor a diplomáciában megjelenik a most már tényleg hangnem. A mondatok rövidülnek, a közlemények hidegebbek. A negyedik lépés a bevetési tervek élesítése. Nem végrehajtás, csak közelebb tolás. Mint amikor a sakktáblán a vezért nem léped el, de a tenyered már fölé lebeg. Miért gondolták mindezt hatékonynak? Mert a másik fél nem csak a szavakat olvassa, hanem a mintázatokat. Ha a repülések gyakoribbak, ha a rádiócsend mélyebb, ha a mozgások ütemesebbek, a mozaik darabok összeállnak, talán most. A fenyegetés itt tényleg nyelvként működik. Nincsenek hosszú mondatok, van ritmus, szünet és hangsúly. Hol rejtőzött a kockázat? Ott, hogy a kiszámíthatatlanság könnyen átcsúszhat zűrzavarba. A világ nem tud különbséget tenni a színház és az igazi düh között, ha a díszletek ugyanazok. A készültségi fok emelése például két üzenetet is küldhet. Az egyik, komolyan gondoljuk. A másik, elveszítettük a hidegvérünket. A félreolvasás ára itt nem kellemetlen félmosoly, hanem héletek. Az ősznek volt egy sötétebb árnyalata is, egy belső haditerv, amely válogatott célpontok ellen számolt kemény, gyors ütésekkel. Ha az ultimátum nem működik, jön a sebészi csapás, szólt a papír. A papír azonban sosem látja a könnyeket. A vita ezért végül arról szólt, mennyi előny származna egy rövid, sokkoló akcióból, és mennyi kockázat jönne vele. A válasz nem volt megnyugtató. A villámcsapás mítosza csábító, de a vihar nem áll meg attól, hogy gyorsan villan. Mi történt az ellenoldalon? Ők is olvasták a mintázatot, de nem biztos, hogy ugyanazt olvasták ki belőle. Lehet, hogy blöffnek látták. Lehet, hogy tényleg hittek a küszöb közelségében. Lehet, hogy éppen ezért ők is emelték a saját készültségüket. Két tükör szemben állt, és a képek egymást felerősítve ismétlődtek a végtelenbe. Ezt hívjuk tükörszobának. A saját jelzéseinket kapjuk vissza, csak sötétebb változatban. Volt ennek belpolitikai rétege is. A vezetőknek egyszerre kellett a külvilágnak keménységet mutatni, és a saját társadalomnak nyugalmat sugallni. A kettő közti egyensúly törékeny. Ha a társadalom túl élesen megérzi a feszültséget, csökken a támogatás. Ha túl keveset érez, a jelzés gyengül. A látható, de nem ijesztő kommunikáció éppen ezért a legnehezebb műfaj. Egy rosszul időzített mondat felboríthatja. A hétköznapi hasonlat itt egy konyha. Forra leves, a fedő táncol, félre billentet, hogy ne csapjon ki. A család kint hallja a kanál koccanását és a gőz sziszegését. Egyesek megnyugtatónak hallják, fő az ebéd. Mások idegesnek, mindjárt kifut. A mozdulat ugyanaz, az értelmezés más. A konyhában ez legfeljebb bosszúság. A világpolitikában beindíthat egy sor olyan lépést, amely már nem áll meg az ajtóban. Mi lett a határnap sorsa? A legfelső fokig nem jutott el a létra. A jelzések és a tárgyalások végül együtt szorították vissza a feszültséget. De a leckét nem felejtette el senki. A világ megtanulta, hogy egy utolsó figyelmeztetés mögé tett nukleáris árnyék nem okos trükk, hanem veszélyes szerencsejáték. Még akkor is, ha a kártyákat csak félig húzzuk ki a pakliból. Véleményem szerint a vietnámi utolsó figyelmeztetés logikája világító tornyot hagyott a térképen. Innen tudjuk, hogy a kiszámíthatatlanság színre vitele lehet rövid távú benyomáskeltés, de rossz hosszú távú stratégia. A visszavonás lehetősége,
A higgadt redundancia és a civil kontroll nem díszlet. Ezek a kapaszkodók. Ha ezek hiányoznak, a csendes jelzés könnyen lesz olyan hangos, hogy már senki sem hallja tőle a józanészt. Miért számított új láncszemnek a manőverező rakéta? A válasz, mert rugalmasabb fenyegetést adott a létra középső fokain. Nem nagy kalapács volt, hanem svájci bicska. Sok apró eszközzel, sokféle helyzetre. Képzeld el, hogy van egy eszközöd, amely messzire eljut, alacsonyan, a dombok és völgyek között kanyarog, és úgy talál célba, hogy közben alig látszik a radaron. Nem száguld úgy, mint a leggyorsabb fegyverek. Inkább kitartó, mint egy hosszú távú futó, aki nem villámgyors, de biztosan beér. Ez a profil új üzenetet adott a döntéshozóknak. Lehet lépni kicsit, finoman, fokozatosan. Nem kell azonnal a legfelső fokra ugrani. Miért fontos ez a különbség? Mert két eltérő fogalom van a fejünkben. Első használat és első csapás. Az első használat azt jelenti, valaki először veti be az atomeszközt egy már folyó válságban, jelzésként, korlátozottan. Az első csapás ezzel szemben a mindent eldöntő megelőző ütés képe, amely elvenné a másik fél visszavágó képességét. A manőverező rakéta nem a nagy kalapács, inkább az első használat eszköze lehet. Ezzel azonban újraírta a jelzések nyelvtanát. Hogyan? Először a hordozhatósággal. Indítható levegőből, vízről, szárazföldről, repülőgépről, hajóról, rejtőző járműről. Ez olyan, mintha ugyanaz a dallam több hangszeren is megszólalna. A másik félnek nehezebb megjósolni, honnan jön a következő hang. A kiszámíthatatlanság itt nem teátrális, szerkezeti, másodszor a pontossággal. A manőverező rakéta nem hatalmas villámcsapással dolgozik, hanem célra tartott találatokkal. Ez a stratégák fülében megnyugtató szólam. Azt ígéri, hogy lehet sebészi jelzést adni. Egyetlen katonai objektum ellen kisebb hatóerejű töltettel, városi rombolás nélkül. A valóság persze bonyolultabb. A célok gyakran polgári terekbe ágyazódnak. A pontosság javít, de nem varázslat. Harmadszor azzal, hogy kitölti a fokok közti rést. A létra eddig sok helyen lépcsőfok hiány volt. Vagy nagyon halk volt a jelzés, vagy már túl hangos. A manőverező rakéta középerősségű hangerőt ad. Ez csábító, mert a döntéshozó úgy érzi, tud játszani a hangerővel finomabban. A hallgatólagos remény ilyenkor az, hogy a másik fél ért a félhangokhoz. Mindig ért? Nem mindig. Van egy kényelmetlen mellékhatás is, a kettős szerep. Ezek az eszközök lehetnek hagyományos vagy atomi töltetűek. Ugyanúgy néznek ki a radaron, ugyanúgy repülnek. A másik fél ezért az indítás pillanatában nem tudhatja, melyik változat tart felé. A bizonytalanság növeli a pánik kockázatát. Ha nem tudod, mekkorát üt a közeledő kéz, lehet, hogy a legrosszabbra készülsz, és e szerint válaszolsz. Ez az úgynevezett kettős értelmű jel problémája. A földközeli repülés új dilemmát is hoz. A résekben haladó eszközök későn látszanak. A riasztási idő rövid. A döntéshozó így szorítottabb időkeretben mérlegel. A gyors döntések között több a hiba. Az első használat ezért könnyebben csúszik át láncreakcióvá. Nem azért, mert valaki gonosz, hanem mert a ritmus gyors. Európa sajátos terep ehhez. Sok határ, sűrű városháló, rövid repülési idők. A manőverező rakéta itt a létra közepén különösen hangos lett, pedig lágyan szól. A szövetségi rendszerekben ráadásul megjelent egy politikai visszhang is. Ki dönt az indításról, és kinek a területe fölött repül át a jelzés? A válasz bonyolult. A politika nem szereti a bonyolultat, de a földrajz nem kérdez. Etikai kérdés is van. A sebészék szó könnyen altat.
A műtétnél steril a környezet. A valóságban nem az. A cél mellé utak, iskolák, kórházak esnek. A kis hatóerő kevésbé rombol, de nem nulla. A pontos találat megnyugtató gondolat, ám a pszichológiai hatás így is óriási. A társadalom számára a különbség a katasztrófa és a kisebb katasztrófa között még mindig katasztrófa. Miben álltak a manőverező rakéták gyengéi? Először is lassabbak, mint a leggyorsabb eszközök. Ez időt ad az ellenfélnek, hogy észrevegyen, reagáljon, kockázatot számoljon. Másodszor sebezhetők bizonyos védelmi rétegekkel szemben, ha a védő fél jól szervezett. Harmadszor útvonalat terveznek nekik. Az útvonal néha hibás. Domborzat, időjárás, technika. A biztos csak a térképen biztos. Mégis miért érezték sokan áttörésnek? Mert a döntéshozói képzelet szereti az eszközöket, amelyekkel lehet játszani. Emelni vagy süllyeszteni a hangerőt. Célzottan üzenni. Ezzel együtt pedig megőrizni a lehetőséget a tárgyalásra. A manőverező rakéta ezt az ígéretet adta, nem a nagy lezárás eszköze, hanem a köztestereké. A gyakorlatban azonban a köztesterek tele vannak aknákkal. Nem minden hang középhang. Néha a halk is ordít, csak más frekvencián. Van itt egy hétköznapi hasonlat. Képzeld el, hogy vitázol, és nem akarod felemelni a hangod. Inkább közelebb lépsz, és halkan, nyomatékkal mondod a magadét. A közeledés önmagában jelzés. A halk szó is erős, mert közelről jön. A másik fél ezt kétféleképp értheti. Vagy azt érzi, higgadt vagy. Vagy azt, most már túl közel vagy. A reakció ettől függ. A manőverező rakéta közelre hajolt beszéd. Nem feltétlenül kiabál. De a közelség miatt sokan akkor is megijednek. Mit lehet tenni, hogy ez az új láncszem ne gyengítse, hanem erősítse a józanságot? 3 dolgot. Először egyértelmű, előre ismert jelzési protokollokat kell kialakítani. Mikor mi mit jelent? Másodszor átláthatóvá kell tenni, hol a polgári és a katonai célok határa. A vegyes használatú helyek külön veszélyt hordoznak. Harmadszor több csatornás, redundáns kommunikációra van szükség. Ha egy mozdulat félreérthető, legalább a szó legyen világos. Véleményem szerint a manőverező rakéta igazi újdonsága nem a technikában, hanem a pszichológiában volt. Megteremtette az illúziót, hogy a létra közepén biztonságosabb a játék. Nem az. Csak halkabb. A halk veszély attól még veszély. A bölcs döntéshozó nem a hangerő alapján ítél, hanem a kockázat szerint. És mielőtt elindít egy alacsonyan kanyargó üzenetet, felteszi a legfontosabb kérdést, vajon a másik fél is ugyanazt a dallamot hallja-e, amit mi játszunk. Mert ha nem, a félreértésből könnyen lesz kórus, és azt már nehéz elhallgattatni. Védőernyő a villám ellen, vagy fedezék az ütéshez. A védelmi pajzs ígérete elsőre megnyugtató. Ha jön a villám, fölé tartjuk az ernyőt. A valóságban azonban a pajzs kétélű. Nem csak a villámtól véd. Néha bátorságot ad ahhoz is, hogy kimenjünk a viharba. Mit tesz a pajzs a létrával? Új fokot épít. Védelmi fokot. A politikai üzenet így hangzik, kevesebb kárt szenvedünk, mint te. Ez a mondat csábító. Mert ha úgy érezzük, hogy kevésbé sebez a visszavágás, könnyebbnek látszik kezdeményezni. A másik oldal viszont ettől megijed. Úgy érzi, hogy sietnie kell. Több eszközt kér. Gyorsabb döntéseket. Ez a spirál nem lefelé, hanem felfelé vezet. Műszaki oldalról a pajzs hősies feladat. Lövedéket találni lövedékkel. Olyan, mint elkapni egy gyorsan repülő kavicsot egy másik kaviccsal messziről. Közben a támadó fél sem tétlen. Célcsalogató maketteket küld. Szétváló fejrészeket. Zavaró felhőket. A védelem mindezt követni próbálja. A pálya bonyolult. A tábla nagy. A hibaablak kicsi.
A teljes biztonság ígérete ezért könnyen túlzó. A pajzs pszichológiája a legérdekesebb. Ha a társadalom azt hallja, hogy van védőernyő, megnyugszik. Ez jó. De lehet veszély is. Mert a döntéshozó könnyebben vállal kockázatot. A gondolat így szól, ha a másik visszaüt, majd felfogjuk. A másik erre azt mondja, akkor ütök nagyobbat, vagy előbb. Így a pajzs, amely békét ígért, a most vagy soha érzést erősítheti. Különösen válsághelyzetben. Van itt egy kulcsszó, válságstabilitás. A kérdés ez: egy feszült napon a pajzs nyugtat vagy siettet. Ha a másik fél úgy érzi, hogy holnap már kevesebbre képes, mert a pajzs nő ma fog dönteni. Sietve. Riasztásra indítva. Ez a használt, különben elveszíted lelkiállapot. A pajzs tehát akkor jó, ha nem idéz elő sietséget. Ha nem ad okot arra, hogy valaki a megelőző gomb felé nyúljon. Gazdasági oldalról a pajzs gyakran drágább, mint az ütés. Egy védelmi réteget építeni sok munka. A támadás olcsóbban növelheti a terhelést. Több eszközt indít. Több álcát küld. A védelemnek minden egyes érkező ellen külön teljesítményt kell kiállítania. Olyan ez, mint egy kapus, akire egyszerre sok labdát lőnek. Lehet bravúros. De a matematikát nehéz végignyerni. Politikai oldalon a pajzs üzenete megoszt. Aki alatta áll, biztonságot remél. Aki a peremin van, azt félti, hogy kimarad a védelemből. Európában ez kényes kérdés. Sok határ, sűrű városháló, rövid repülési idők. Ki kap elsődleges védelmet? Ki marad a szélén? Ha a szövetségesek különböző szintű ernyőt éreznek a fejük fölött, a közös döntés is nehezebb. Az egység ilyenkor nem technika, hanem bizalom kérdése. Etikai oldalon a pajzs kettős arcot mutat. Csökkentheti a várható veszteséget. Ez óriási érték. Közben viszont illúziót is kelthet a teljes biztonságról. A teljes biztonság nincs. A legjobb napján is lesznek vakszögei. A félreismert jel. A hibás szenzor. A rossz fénytörés a légkörben. A védelem ezért csak akkor becsületes, ha a határait is hangosan kimondja. Nem ígéret, hanem esély. Nem bizonyosság, hanem valószínűség javítása. Hétköznapi hasonlat. Vihar közeleg. Van nálad esernyő. Kimerészkedsz a piacra. Az ernyő sok cseppet megfog. De az oldalszél bever. A tócsákból felcsap a víz. A cipőd átázik. Jó volt az ernyő. Jobb, mint a semmi. De nem mentett meg mindentől. Ha ezzel a fejjel indultál volna útnak, óvatosabban tervezel. A pajzs is ilyen. Hasznos. De ha túl sokat hiszel benne, úgy szervezed a napod, mintha nem lenne vihar. A pajzs és az eszkaláció viszonyát egy másik kép is jól mutatja. Két szomszéd vízipisztollyal. Az egyik felvesz egy átlátszó esőkabátot. Ettől bátorabb lesz. Közelebb lép. A másik ettől idegesebb lesz. Erősebb sugárral lő. Az első látja, hogy a kabát nem fog fel mindent. Most már fut. A játék közben mindenki vizesebb lett. A kabát tehát nem volt felesleges. Csak nem úgy működött, ahogy a tulajdonosa remélte. Technikai részlet, amely ritkán kerül szóba. A védelmi rendszer több fázisban próbál megállítani. A kezdeti emelkedéskor, a hosszú repülés közepén, a visszatéréskor. Mindegyik fázis más kihívás, más érzékelés, más időzítés. A támadó fél is ezt tudja. Úgy választ pályát és trükköket, hogy a leggyengébb szakasz terhelje. A védelem emiatt sosem egy gomb. Inkább egy orgona sok billentyűvel. A hiba lehetőségek száma nagy. Mit lehet jól csinálni? Először, tiszta, őszinte kommunikációt a képességekről és a korlátokról. Ne legyen diadalmas díszlet. Legyen szakmai józanság.
Másodszor együttműködés a potenciális ellenféllel a véletlenek és félreértések kezelésére. Forró drótok, gyakorlati protokollok, előre bejelentett tesztek. Harmadszor a pajzsot ne önálló megváltásnak tekintsük, hanem egy csomag részének. Abban a csomagban legyen kockázatcsökkentés, átláthatóság, és olyan politika, amely nem jutalmazza a sietséget. Véleményem szerint a védőernyő gondolata önmagában nem rossz. Rossz az, amikor a reményt összekeverjük a bizonyossággal, és a pajzsra hivatkozva bátrabbak leszünk ott, ahol inkább lassítani kellene. A bölcs stratégia nem az, hogy pajzs van, indulhat a menet, hanem az, hogy pajzs van, tehát van időnk okosabban dönteni. Ha ezt a sorrendet betartjuk, a védelmi fok nem újabb lépés a viharba, hanem egy esély arra, hogy végre beálljon a csendes eső, és a létrán ne felfelé, hanem lefelé találjunk stabil fokokat. Lehet-e elhúzódó nukleáris háború? A gondolat hátborzongató, mégis felmerült, nem percekben mérve, hanem hetekben, sőt hónapokban. Mintha a vihar nem csapna le egyszerre. Inkább lassan vándorolna végig a tájon. Hogyan képzelték el ezt? Rövid, célzott ütések sorozataként. Közte születekkel, amikor minden fél számol, mozgat, tárgyal. Olyan, mint egy sötét sakkparti. Lépés, szünet, újabb lépés. A remény az, hogy a ritmus kézben tartható. A valóság ritkán engedelmeskedik. A hadászati logika ilyenkor a szétszórásra épít. Mozgó hordozók, mélyre rejtett létesítmények. Tartalék parancsnoki pontok. A cél, hogy bármelyik ütés után maradjon kéz, amely tovább tud lépni. Ez műszakilag lehetségesnek tűnik, emberileg kimerítő, mert minden egyes szünet alatt nő a félelem, a düh és a bizonytalanság. Európa a legsérülékenyebb ilyen képletben. Sűrű városháló, rövid távolságok, közeli szövetségesek. Egy kisebb jel is könnyen visszhangzik több országon át. A logisztika bonyolult lesz. Ki enged át mit? Ki visel el mit? Ki lelkes a folytatáshoz? Ki fárad bele? A környezet sem hallgat. Az elhúzódó sorozatok nem csak pillanatnyi rombolást hoznak szennyezett területeket, bizonytalan élelmiszerláncokat, megbojdult vízhálózatokat. Az orvosi rendszer túlterhelődik. A gyermekorvos ugyanabban a sorban vár, mint a mentős. A hétköznapok szövete foszlik. A társadalom nem tud szünetet tartani, míg a döntéshozók ritmust mérnek. Mit tartaná fenn mégis ezt a lassú táncot? A téves remény, hogy a másik fél egy ponton azt mondja, elég, átadom az előnyt. A gazdasági teher közben nő, az energia drágul, az ellátási lánc recseg, a gyárak hol elindulnak, hol leállnak. A lakosság tűrése nem végtelen, a politika ezt érzi, és minél több a feszültség, annál nagyobb a kísértés egy nagy lezáró ütéssel véget vetni. Így fordul a lassú háború gyors spirállá. A kommunikációs tér is eldújvul. A hírek rövidebbek és keményebbek lesznek. A félreértés esélye nő. Egy hangos mondat felülírhat egy csendes egyeztetést. Egy rosszkor közzétett felvétel új hullámot indíthat. A szándék és a hatás között ilyenkor nagy a rés. A résbe a zaj költözik. Van, aki az elhúzódót azért tartja kezelhetőnek, mert kisebb hatóerejű eszközökre építene. Ez a szó megnyugtató. A valóságban a kisebb is nagy, főleg városok közelében. A hetekig tartó idegterhelés pedig önmagában is rombol. Az emberek nem gépek, a társadalmak nem acélgerendák. Minden nap, amikor a gyerek iskolába indul, és a szülő a híreket nézi, új sebet üt a bizalmon. A katonai szaknyelv ilyenkor kalkulált kockázatot emleget. Ez a kifejezés a laborban született. A labor tiszta, a világ nem az. Egy ködös reggel, egy hibás szenzor,
Egy félreértett jelentés elég, és a ritmus szétesik. A kontrollált tánc megvaduló tömeg lesz. Gazdasági szempontból is ellentmondásos a kép. A támadónak gyakran olcsóbb terhelni, mint a védekezőnek megóvni. A támadás nyer időt, a védelem fogyasztja. Hosszú távon a védekező társadalom fárad el előbb. Ez cinikus matematika. És veszélyes, mert csábít a rugdosott ajtók felé. Hétköznapi hasonlat. Erdőtűz ég a hegyoldalban. Nem lángtenger. Inkább 1000 apró parázs. A tűzoltók foltakat oltanak. A szél közben irányt vált. Ami elaludt, újra gyullad. A térképen mindez kezelhetőnek látszik. A terepen az emberek fáradnak, a gépek kopnak, a víz fogy. A hosszúra nyújtott kezelés nem ígéret. Kényszer. Hol lenne benne a kijárat? Előre egyeztetett jelzésekben. Gyors, redundáns kommunikációban. Civil kontrollban. Olyan nemzetközi rutinokban, amelyek kimondják, bizonyos lépések után kötelező a megállás és a közvetítés. A kijárat nem magától nő, építeni kell. A békéhez is kellenek mérnökök. Véleményem szerint az elhúzódó nukleáris háború kifejezés logikai ellentmondás. A nukleáris jel nem halk háttérzörej. A jel minden alkalommal az idegekig hallatszik. Aki ezt hetekre és hónapokra nyújtaná, két illúziót kerget. Az egyik, hogy a ritmust ő ütemezi. A másik, hogy az emberi közösségek ezt kibírják. Nem bírják. A józanság ezért itt egyszerű mondatban foglalható össze. Ha a tűzre nincs gyorsoltás, ne gyufát keressünk, hanem vizet. A víz neve átláthatóság, kockázatcsökkentés és tiszta beszéd. A többi csak füst. Mit gondolt mindenről a másik oldal? A tükör nem ugyanazt a képet mutatta. A másik fél szemében a mi jelzéseink gyakran úgy néztek ki, mint előkészületek egy gyors, lefejező ütéshez. Nem azért, mert paranoiásuk voltak. Azért, mert a saját sebezhetőségükből indultak ki. Képzeld el, hogy egy hatalmas ország vezetője vagy, hosszú határvonalakkal, vegyes minőségű utakkal, sok távoli bázissal. Tudod, hogy a riválisodnak pontos eszközei vannak. Alacsonyan repülő fegyverek, rejtőző hordozók, pörgő gyors döntési lánc. Minden, ami arra utal, ha egyszer elindul valami, kevés időd marad rendet tenni. Ilyen nézőpontból a másik fél gyakorlata, átcsoportosítása, új eszköze nem rutin. Sokkal inkább egy lehetséges nyitólépés főpróbája. A védőpajzs ötlete a rivális szemében nem csupán ernyő. Inkább fedezék, ahonnan kényelmesebb lehet indítani. Ha úgy érzik, hogy holnap a mi pajzsunk jobb lesz, ma fognak idegesebben dönteni. Ők is ismerik a most vagy soha csábítását. Ezért a pajzs náluk nem megnyugtató hír, inkább sürgető óra. A lefejezésről szóló beszéd nálunk sokszor technikai hidegvér. Náluk egzisztenciális fenyegetés. Ha el tudjuk vágni a parancs és a végrehajtás közti szálakat, az ő logikájuk szerint elveszítik az egyetlen kapaszkodót, amely a káoszban még rendet adna. Emiatt ők a kommunikációs és parancsnoki háló elleni jelzéseket nem sebészi beavatkozásnak látják, hanem a túlélésüket célzó támadás előszelének. Innen nézve érthető, miért szerették a szétszórt, redundáns megoldásokat, tartalékvezetési pontok, mozgó indítók, mély víz alá rejtett hordozók. Ez mind ugyanarra a félelemre adott válasz. Ha a központ néma lesz, legyen, aki még hall, és legyen, aki még válaszol. Sőt, megjelent a gondolat egy olyan vészmechanizmusról is, amely akkor is életbe lép, ha az emberi lánc elszakad. Ez nem az akarat nélküli gép imádata, inkább a rettegés elleni biztosíték. Ha minket elnémítanak, a rendszer akkor is visszajelez.
A készültségi szintek és a gyakorlatok a másik oldalon nem rutin pontok voltak a naptárban, inkább pulzusszámmérő. Ha a mi oldalunkon sűrűsödtek a mozdulatok, az ő pulzusuk gyorsult. Ezért egy nálunk ártalmatlannak ható áthelyezés vagy egy új eszköz kipróbálása náluk könnyen riasztás közeli jelnek tűnhetett. Nem azért, mert nem értették a technikát. Azért, mert a technikát összekötötték a legrosszabb eshetőséggel. A rugalmas válasz. Nálunk politikai mozgástér. Náluk gyakran bizonytalanság. Ha túl sok a köztes fok, náluk úgy jelenik meg, hogy bármelyik pillanatban történhet valami, ami már visszavonhatatlan. A több fok több jel. A több jel több félreértés, és minden félreértésnél közelebb kerül a kéz a riasztógombhoz. A másik oldal belső tapasztalata sem volt mentes a sebekről. Élt az emlékezet a történelem nagy meglepetéseiről, hirtelen támadásokról, elmaradt figyelmeztetésekről. Az ilyen emlékek erősítik a ne várj az utolsó pillanatig ösztönt. Így a mi oldalunk hűvös jelzéseire gyakran melegebb reflex érkezett. Emeld a készültséget, mozgasd a hordozókat, állj készen a gyors válaszra. Etikai síkon a másik oldal ugyanazzal a dilemmával nézett szembe, mint mi. Hogyan őrizd meg a hitelességet anélkül, hogy a félelemnek adsz teret? Hogyan tartsd feszültség alatt a rendszert anélkül, hogy túlmelegedne? Ők is tudták, hogy egy téves riasztás után nehéz visszatekerni a hangerőt. Ezért építettek monoton protokollokat, dupla és tripla ellenőrzést. 2 ember, 2 kulcs, 2 külön hely. A cél ugyanaz volt. A hirtelen harag ne váljon hirtelen tetté. Étköznapi kép, képgazda 2 oldalon. Mindkettő félti a saját csűrét. Amikor az egyik a villám ellen villámhárítót szerel, a másik nem megnyitszik. Inkább azt gondolja, ha náluk kisebb a kárveszély, bátrabban égethetnek tarlót. Ő ezért vizes hordókat készít a kapu mellé, és éjjel is ébren marad. Nem azért, mert harcolni akar, azért, mert nem bízik a széljárásban. A kiszámíthatatlan ember szerepét ők nem merész diplomáciai fogásnak látták. Inkább olyasminek, ami lerövidíti a mérlegelési időt. Márpedig minél rövidebb az idő, annál több a hiba. A másik oldal ezért az ilyesfajta előadásokat nem az erőjelének, hanem a veszélyjelének olvasta. És ennek megfelelően szűkítette a saját habozási idejét is. A ritmus gyorsult. A kockázat nőtt. A mi oldalunkon a sebészi pontosság kifejezés gyakran nyugtató, náluk inkább dermesztő. Mert azt üzeni, nem a város jön, hanem a szeme és a keze, azaz a parancsnoki lánc, a kiválasztott cél, a kommunikáció. Ez az olvasat könnyen vezet ahhoz, hogy a saját rendszereiket még inkább automatizálják és szétszórják. Így aztán mindenki ugyanazt teszi, rejtrőzik és gyorsít. A tükörszoba bezárul, mi lett a tanulság a másik oldal szemszögéből? Hogy a békés napokat nem a hangos gesztusok adják, hanem a kiszámítható, unalmas, mégis következetes mintázatok. Előre bejelentett gyakorlatok, rövid és higgadt közlemények, forró drótok, olyan protokollok, amelyekben az is benne áll, mikor nem csinálunk semmit. A semmi is üzenet, és sokszor ez a legjobb üzenet. Véleményem szerint, ha meg akarjuk érteni a másik oldalt, először le kell venni a saját szemüvegünket. A mi jelzésünk az ő riasztása. A mi rugalmas válaszunk az ő bizonytalansága. A mi védőernyőnk az ő sietsége. A józanság ott kezdődik, hogy ezt kimondjuk. És utána úgy szervezzük a mozdulatokat, hogy a tükörben ne egyre sötétebb képet, hanem egyre átláthatóbb ritmus lásson vissza a világ. Mert végső soron nem a másik fél legyőzése a cél, hanem az, hogy mindkét fél túlélje a saját félelmeit. És ehhez néha a legmerészebb tett a visszafogottság. Hol a morális és politikai határ? A lényeg itt nem az erő, a lényeg az ár.
Mennyi emberi életet, mennyi jövőt, mennyi bizalmat vagyunk hajlandó kockára tenni egy jelzésért, egy presztízsért, egy lélektani előnyért. Kezdjük az egyszerű kérdéssel. Kit védünk? Ha a válasz nem egyértelműen az ember, akkor rossz térképen járunk. A térkép szereti a tiszta vonalakat. A valóságban viszont a célok és a civil élet összeérnek. Út, iskola, kórház, raktár, állomás. A morális határ ott kezdődik, hogy a civil életet nem tekintjük mellékhatásnak. A civil élet a szövet, amelyben minden más csak szál. Van egy régi, de józan gondolat. Szükséges, arányos, elkerülhető. Magyarul csak azt tedd, ami feltétlen kell, csak akkor, ha nincs enyhébb eszköz, és úgy, hogy a kár a lehető legkisebb legyen. A nukleáris kor ezt a 3-as próbát alig viseli el, mert a hatás túl nagy, a bizonytalanság túl széles, és a hibák ára túl magas. Ezért a morális határ a legtöbbször nem hol üssünk, hanem hogyan ne üssünk. Horrifikai oldalon a legnagyobb kísértés a sietség. A válság zajában jól hangzik a gyors, határozott lépés. A józanság viszont gyakran lassú, kettős ellenőrzés, visszakérdezés. Időt kérni a verifikáláshoz. Ez unalmasnak hat, de az unalom itt erény. A monoton protokoll nem gyávaság, életmentő szokás. Hogyan mérjük a hitelességet úgy, hogy ne növeljük a kockázatot? 3 fogódzó segít. Először, a jel legyen egyszerű, rövid mondat, kevés jelmez. Másodszor, legyen redundáns. Ugyanazt az üzenetet több csatorna erősítse meg. Harmadszor, mindig maradjon kijárat. Ha valaki félreértett valamit, legyen hova visszalépni arcvesztés nélkül. A morális határ nem a létra tetején van. A morális határ a kijárat megépítésénél kezdődik. Demokratikus társadalomban van még egy kötelező réteg, a civil kontroll. Nem elég, ha a szakértők értenek mindent. A közösségnek ismernie kell a logikát és a kockázatokat. A titok szükség néha, a homály soha nem erény. A közösség beleegyezése nélkül minden hiteles jel törékeny. A felelősség nem attól könnyebb, hogy kevesebben látják. Etikailag a legnehezebb pillanat az, amikor a sebészi pontosság ígérete becsönget. Megnyugtató szólam. Mégis gyanakodnunk kell, mert a társadalom nem műtő, nincs steril fal. A hullámok messzire mennek. A kérdés itt nem az, hogy tudunk-e pontosan célozni. A kérdés az, hogy biztosak lehetünk-e abban, hogy a cél elpusztítása nem indít el nagyobb rombolást bennünk is. Ha nem lehetünk biztosak, a morális határ azt mondja, állj, gondolatkísérlet. Képzeld el, hogy előtted egy piros gomb és egy homokúra. A gomb megnyomása nem azonnali robbanást jelent. Csak elindít valamit, amihez hasonlót még nem láttál. A homok pedig egyre gyorsabban pereg, mert a félelem meggyorsítja az időérzéket. Mikor nyomnád meg? Akkor, ha 3 feltétel egyszerre teljesül. 1, amit el akarsz érni, másképp nem érhető el. 2, amit teszel, nem fog nagyobb bajt szülni, mint amit megelőz. 3, van mód a leállításra. Ha kiderül, hogy tévedtél. Ha bármelyik hiányzik, a gombot bélelt vitrínben kell tartani, nem a tenyerünkben. Hétköznapi kép. Átmész a zebrán gyerekkel. Nem akkor indulsz, amikor elhiszed, hogy a kocsik megállnak. Akkor indulsz, amikor látod, hogy megálltak. És még akkor is figyelsz, mert tudod, valaki késve észlelhet. Ez a különbség a remény és a bizonyosság között. A kényelmes önigazolás és a felelős döntés között. Van humor is, de csöndes. A stratégia néha úgy viselkedik, mint az a rokon, aki minden családi ebédre hoz 1 hónapos menetrendet. Majd szépen, fokozatosan mindenki időben eszik. A gyerekek közben felborítják a poharakat, a kutya ellop egy fosírtot, és a nagyi most mesélni akar. A valóság mindig szerkeszt. A morális határ azt üzeni.
Ne a menetrendet védd, hanem az embereket az asztal körül. Mi a teendő, ha mégis nő a feszültség? 3 egyszerű szabály. 1. A legelső lépés mindig legyen visszafordítható. 2. A jelzés mellé tegyél látható féket is. 3. Ha nő a zaj, csökkentsd a hangerőt, ne emeld. A bölcsesség itt nem a bátorság hiánya. A bölcsesség a felesleges bátorság megfékezése. Végül a személyes felelősség. A döntéshozó nem csak a saját kora előtt áll. A gyerekek jövője is az asztalon fekszik. Ez nem nagy szavak pátosza. Ez a valóság. Mert a kockázat nem táblázatban történik. A kockázat az iskolai udvaron történik, a nyári táborban, a tél első hóesésében. Ha ezt szem előtt tartjuk, a létrafokai már nem a presztízs lépcsői lesznek, hanem veszélyes fellépők, amelyeken óvatosan, sőt lehetőleg lefelé lépünk. Véleményem szerint a morális és politikai határ ott húzódik, ahol a józanság kimondja. Egy jelzés sem ér meg egy várost, egy presztízs sem ér meg egy nemzedéknyi félelmet, és egy gyors előny sem ér meg egy hosszantartó, láthatatlan sebet a társadalom lelkén. A valódi erő nem a létra tetején áll. A valódi erő az, amikor elég bátorságunk van letenni a kulcscsomót az asztalról, mély levegőt venni, és azt mondani, ma nem emeljük a hangerőt. Ma inkább tisztábban beszélünk, és jobban figyelünk egymásra. Köszönöm, hogy velem tartottál ma. Jó érzés, hogy együtt gondolkodunk a felelősségről, a józanságról és a jelzések erejéről. Írd meg kommentben, te hol húznád meg a határt. Melyik jelzés tisztább? Milyen történelmi példa tanít a legtöbbet, és miért? Ha tetszett az adás, és szeretnéd támogatni a munkát, csatlakozhatsz tagként. Ezzel közösséget és tartalmat is erősítesz. Iratkozz fel, és nyomd meg a kis harangot, hogy értesülj az új részekről. Nézz körül a többi videó között is. Fizika, történelem, döntések mind ugyanarról szólnak. Hogyan maradunk emberségesek erő helyett észben. Köszönöm a figyelmet, és köszönöm a kultúrát vitát a hozzászólásokban. Ez a csatorna ettől él, kíváncsiságból és tiszteletből. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. At Tanar, stay curious and discover the wonders of the world.